Kézdivásárhely régi magja, épület, település magja, az Kantafalva volt. Most is úgy hívják, hogy Kanta. Ez az erős katolikus része a városnak, ide épültek fel az első iskolák is, az első régi templom, a katolikus templom, és a minoriták központja, és a ferencesek központja. Hátam mögött a Nagy Mózes Gimnázium épülete van. A mese úgy kezdődik, hogy Nagy Mózes, aki egy közönséges, világi pap volt, Esztelneken született. Nem messze van ide ez a település, ahol fészket rakott a ferences rend, és ő is ferences pap volt. Ide költözött Kantára, alapított 2 iskolát. A régebbi épület az a római katolikus templom, és itt van egy barokk kapu, kereszt van a tetején, látjátok, a kettő között az a sárgára festett épület. Körülbelül egy olyan 30 évig dolgozott, fiatal katolikus papok, ezeket nevezték minorita papoknak. Ezt az iskolát, ezt a minorita rendházat szintén Nagy Mózes rakta le a köveit és építette fel. És mikor felépült, akkor azt mondta, no, maradjatok benne, és neveljétek a gyermekeket. És akkor lerakta az alapjait ennek a Nagy Mózes, mostani Nagy Mózes Gimnáziumnak. Ez régen volt a Kézdivásárhelyi Római Katolikus Főgimnázium. Bent látható az épületbe emléktáblája, itt is halt meg, és Szent Háromság templom alatti kriptában nyugszik. Szent Háromság templom. Ez a 18. század végén, 1771-ben öntötték a nagy harangját, volt repedve, és utána meghebgeztették, és nagyon szépen szól. Kantafalva jelenlegi barokk templomában vagyunk, amely régi fundamentumra épült. A jelenlegi formája az a barokk kimúlásának az idejére tevődik. A védőszentje is a Szent Háromság. Azok a katolikusok, akik hazatérnek a pünkösdi búcsúról, a következő 7 hétfőjén kezdik itt ebben a templomban. A főoltárkép az tulajdonképpen egy jelkép, amin rajta van a szűzanya, nem hiányozhat a kereszt sem, ugye, ami Jézus Krisztusra emlékeztet, és a Szent Lélek, amit általában egy repülő galambal szoktak jelezni az oltárfestők. A minorita házat, a minorita rendnek a házát, a sárga épületet látjátok. Ezt be kell népesíteni, ezt a minorita rendházat. És akkor megkérték Csaba testvért Déváról, a dévai árva gyermekeknek az őrző szentjét, hogy adunk ebbe az épületbe helyet. Nem szerez egy kicsi pénzt magának, hogy a környéknek a szegény gyermekeitből egy csoportot telepítsen ide bele? De igen, és el is jött. Nézzétek meg azt az ultramodern épületet, amiben aztán a gyermek az égvilágon a fürdéstől mindent, ételt, mindent, tehát a fizikai szükségletét el tudja látni. Minorita ház és a melléképület között van egy gyönyörű barokk kapu, ez és a nagy épület között, azt is felújították, ma
18. század olyan vége fel, 1799, akkor épült ez a kapu, és itt, ahol a parkírozóra a bejárat van, ott állt Nepomuki Szent János kápolna. Ki volt ez a Nepomuki Szent János? Gyerekek, ez Csehországba született, pap volt, egy György nevű királya volt Csehországnak. És a király elment János paphoz, hogy legyen szíves, mondja meg, hogy a felesége meggyonta-e azt, hogy kivel tartsa a kapcsolatot. És azt mondta Szent János, hogy nem mondhatom meg, mert a gyónási titok az egy szentség, és arra mi felesküdtünk, és ezt megmondani senkinek, még a királynak se szabad. A végén elfogadta János papot, kötéllel lekötözte a lábát, a karjait, és a Moldva folyóba beledobta, ami Prágán folyik keresztül, és abba belefulladt. Tehát ezt szentét kell avatni, és ő a gyónási titok szentje az egész világon. Ide megépítették Nepomuki Szent Jánost, hogy aki akarja, mondjon egy imád, és kérjen tőle valamit. Ezzel az épülettel bezárták ezt a műemléksort, és ide helyezték el Nepomuki Szent János szobrát. A királynak a felesége titokba küldött neki egy csokor piros rózsa, de már nem volt kinek. És akkor őt, aki megszobrázta Nepomuki Szent Jánost, ezt akarja tudtunkra adni nekünk, evel a piros rózsacsokorra. Felújítva van a szobor is, és újonnan ki van festve.